Sziasztok! Sziasztok! Ahogy ígértük, évente egyszer talán csinálunk egy felvételt, és ez nagyjából egy éve volt, szóval betartottuk. Durva, hogy repül az idő. Ja. Láttad-e a robottaxi eseményt? Őszinte leszek. Nem, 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 na, ez jó, ez jó. nem. Minden új lesz, minden új lesz, ez az. Így van, így van. Ma azt akartam megnézni, mert egyszerűen nem volt rá időm sehogy sem. Meg akarom nézni előtte, de nem így jön ki. Láttad a képet? Úgyhogy, aha, fotót láttam egy párat, így napközben, amikor volt pár perc, hogy rákerestem. Komoly, komoly. Nem néz ki rosszul. Egyáltalán nem. Ami nekem érdekes, itt szerinted milyen anyagból van? Hát biztos, hogy nem abból, mint a Cybertruck, Egyetem. mert ugye itt azért vannak ívelt. Én azt gondolnám, eh, hogy nem fémből van, Szerintem sem. hanem ez valami kompozit anyag lehet, Abszolút. valami. Egy Én legalábbis kompozit, ezt vagy gondolom. akár egyszerű műanyag is lehet szerintem. Igen, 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 igen. Én is ezt gondolom, És hogy meg van egy biztos, fémváza, és ez már igen. csak így rajta egy műanyag borítás, idézőjelben mondjuk műanyag borítás, Abszolút. majd plastik. Ez eddig fel se tűnt, de most itt ezen, hogy megálltottam, most látszik, hogy fehérre van festve a gumi, látod? Aha, ja tényleg, hogy nagyobbnak látszódjon. Aha, Tényleg. aha. Igen, Ez még is ilyen nagyobbnak érdekes. látszódjon. Meg voltak ezek a tesztek, nem tudom, azt láttad, de ilyen teszt Model Y-nak, azt hiszem azokban volt az, hogy a hátsó oldalsó üvegbe volt beépítve ilyen plusz kamera, és ez, amit itt látsz, egy hátsó üveggyanánt, az valószínűleg az egyáltalán Aha, nem üveg, csak az itt csak egy ilyen csillogó műanyag darab. Szerintem hátrafele nem lehet kilátni belőle, mert oldalra hátrafele se. Itt van ez a igen. kamera, kicsit úgy Aha, besülyeztve, az ilyen érdekes. Meg az elmondások alapján ez a Marcus Brownlee mondta azt, hogy neki olyan 24 szorosnak tűnik ez a kijelző. Ugye fölfele nyílik az ajtó, de az ajtón nincs, itt látod, itt a képernyő sarkában van a igen, nyitás-zárás, látom. meg ugye mutatja, hogy be kell kapcsolni. Meg azt vettem észre egy-két ilyen kameraállásban, nekem úgy tűnt, mintha lett volna egy kamera a kijelzőbe konkrétan. Majd, hogy elindulnak, akkor szerintem. Nyilván ilyen sötét a téma, hogy ne tűnjön fel annyira. Westworld. Van Westworld, Metropolis, New York, és ugye lehet filmeket nézni, stb. Nyilván ilyen viszonylag rövid, ez csak egy stúdió, szóval viszonylag rövidek voltak az utak. Persze. Ez most pont a Hallmark katalog, vagyis az Omárnak a videója. Itt az elején szerintem lehetett látni, vagy itt megmutatom még egyszer, hogyha egy az egybe akarjátok nála nézni. Nem tudom, mert most egyáltalán nem látszik az a kamerajuk a kijelző. Nem, mint hogyha olyan nagyon fontos lenne, most ott van kamera, vagy nincs ott kamera. Hogy Szépen maga a ki lehet. kijelzőben van, mint a telefonnál. De Igen, aha, igen, igen, nekem úgy picit. tűnt egy-két képnél, de lehet, hogy nem is ezt a videót néztem, hanem lehet, hogy a Márqueznek is Végül néztem a is videóját. ott jobb helyen lenne, mert ugye most ebben nem is tudom, hogy belső tükör, azt nézem, hogy talán az nincs is, Nincs, mivel nincs, nem semmilyen vezeted, tükör. úgyhogy nincsen belső tükör. Bár Nincsen. nyilván, ahogy a többi Teslából is rakhatták adta még oda a kamerát, de lehet, hogy így egyszerűbb volt, hogy akkor ad abba a kijelzőbe beleintegrálva, aztán kész. Igen. Mint egy telefonnál. Pont itt megcsillan, és csak. Itt fölül, mint a két kamera lenne konkrétan. Aha, Középen aha, fönt. Nem tudom, akkor a kijelzőben mit láttam, mert most nem látom én sem. Ugye ez volt a nagy szám, hogy valaki emeltett és kipróbálhatta. Az Omar, aki pont ül az autóba, ő is elmondta, hogy ugye ő már valami tényleg a kezdete óta teszteli a full self drivingot, úgyhogy ő ülött és felügyeli, és ezen gondolkozott, hogy milyen lesz az első, mikor majd nem kell felügyelni a saját autóját. Aztán közben meg nem is a saját autójába derül lesz ki, hanem ebbe a ja. robottaxiba. Nem látod az eseményt, akkor mondok róla pár érdekességet, mert úgyis estére lesz kész, estére lesz kész a videóm, úgyhogy majd holnap reggel Hm? jön ki egy rövid Na, összefoglaló. Amúgy tök rövid volt az egész, tehát tényleg kíváncsian várom. késtek valami vendég, rosszul lett, hívni kellett mentőt, stb. Késett, vagy majdnem 3-4 órát az egész. Tényleg? Azt a Igen. mindenit. És igazából annyi volt, hogy Elon megérkezett egy ilyen taxival, ugye eleve lehetett látni, hogy beszállt az egyik végén a helynek, aztán elment a másik végére. 20 darab ilyen robottaxi Uh-huh. volt, ami még mindig nem tudjuk teljesen, hogy hívják, mert hogy
ő Cybercabnek hívta néha robottaxinek, a rendszáma meg mindegyiknek állítólag robottaxi volt, szóval a franc se tudja. Meg voltak Model Y-nak, ahogy látod, meg Model 3-asok is teljesen önvezető módon, látod, az ülés az teljesen kopra előre van tolva. Nem tudom, láttad-e? Aha, találtam, hogy nem is ültek ott benne, Összesen, igen. összesen 50 autó volt, amiben lehetett menni, és abból csak 20 volt az a robottaxi, a maradék 30 az Ah, Y meg 3-as volt. Azt hiszem Cybertruck nem volt, de nyilván majd az is lesz, csak szerintem még nem állt készen maga az önvezetés még nem állt. Nem tudja, a Cybertrucknak az hoppá, önvezetése az még olyan kezdetleges kicsit. igen. Vagy mindjárt itt a Teslának a hivatalos csatornájáról is megmutatom, hogy kb. Képbe kerülj. Az elején így Franz mondott pár szót, hogy jön a jövő, stb. Meg az, ami még érdekes, hogy nézd meg a lámpáját. Tehát, hogy ilyen konkrétan ilyen kivetítős lámpája van maga elévileg. Olyan, mint ilyen lézer, Aha. vagy ilyen, tényleg ilyen Most, hogy ezt fura csak a tényleg, show hogy ilyen, kedvéért rakták bele, vagy ez járlag benne lesz. Ugye van már egy-két ilyen próbálkozás német autógyáraktól, hogy mondjuk egy gyalogosnak kimutatná, hogy most mehetsz, most nem igen, mehetsz. Lehet, igen. hogy valami ilyesmire É, gondoltak. Aztán itt Elon beszélt pár dolgot arról, ugye, hogy mennyit állnak az autók. Tudod, ez a szokásos. Igazából sok újat nem mondtak, szerintem azért csalódtak sokan benne, sok újat nyilván nem tudott mondani. Ugye elmondta, hogy 20 ilyen autó van, itt amit ki lehet próbálni. Annyit mondott még róluk, hogy nem lesz rajta töltő csatlakozó, hanem vezeték nélküli töltés lesz indukciós, csomóban. aha, aha, Igen. Mert hogy nyilván, hogyha egy robottaxi egész nap megy, akkor most ne kelljen már valakit azért beállítani. igen, így van. Meg hogy a mai, ugye mutatják a parkolókat, hogy mennyire ugye sok helyet foglalnak a parkolók, mennyire drága, mennyire nem biztonságos, és ugye az jött ki, hogy nagyjából, hogyha nem támogatnák a városok meg az államok a buszos közlekedést, meg a tömegközlekedést, akkor a buszos Mhm. vonatos közlekedés nagyjából 1 dollárra jön ki mérföldenként. Ezzel a Cybercubbal, meg majd hosszú távon, ezzel meg majd ilyen 35-40 centre jön ki, és Hm. majd lesz egy busz is, Látra busz? Nem. Na, az érdekes lesz, mindjárt mutatom. Kíváncsi vagyok a reakciódra. Ilyen játszott így a szavakkal, hogy Robovan, meg ilyen furcsán mondta, hogy Robovan, és aztán nem nagyon Úgy néz vették ki, mint a T2-be, esküszöm, mint a T2000-es. Ilan? Úgy néz ki, aha, nem? Egy kicsit igen. Egy kicsit igen. Kicsit, mint a Bird Jackie, de hát Na, csak a napszöveg hiányzik meg a igen. Harley. Meg a shotgun. Az, igen. Na tessék, mit szólsz? Azt a, Ez lesz a buszuk. azt a minét. Ez egy 20 személyes busz, önvezető busz, se elől, se hátul nincs rajta ablak lényegében, csak ezek az oldalsó kis csík ablakok, hogy éppen ki lehessen látni. Jézusom. Hm. Az Mint ami filmben, tényleg. a, Nem is tudom, miben volt. a, sokan mondták, hogy úgy Mi? néz ki, mint egy ilyen régi áramvonalas gőzmozdony, és tényleg kicsit úgy hasonlít rá. Ja, Meg ugye jó tényleg. kérdés, hogy ebből lesz majd olyan verzió, amit lehet vezetni, mert ezek alapján ugye túl sokat nem lehet belőle kilátni. De most nyilván nem lenne nagy dolog megoldani, ha akarnák, de Igen. valószínűleg ezt már egy az egyben úgy tűnik, úgy tervezik. És ennek is ilyen hasonló műanyagborítása van, és akkor 20 ember volt benne. Az ott a lényeg. Érdekesebb lett volna, hogy robotok jönnek ki, talán. Igen, igen, igen. Igen. És így belőle is be lehet egy kicsit kukkantani. É, Hát, mint egy ilyen kis guruló nappali, ahogy mondták, azt a. elől is kijelző. És ugye ez, amit sokan És nem vettek komolyan, ahogy Elon mondta, hogy ezt így ebben a formában fogják gyártani. És így mindenki frankon, megveled, hát majd így. biztos majd biztos, nem tudom, hogy lesz, nem tudom. Finomítanak rajta. Igen. Mondjuk a magasságán De lehet, ez, hogy hm. És ez is teljesen ilyen autonóm módon fog közlekedni, vagy az a igen, terv, hogy igen. mint egy járatos busz, csak Ezt ilyenre mondta, hogy akár azt is kiválthatja, de akár azt is, hogyha mondjuk egy egész foci csapatot kell elvinni valahova, vagy hasonló. hm. Abszolút. De akkor ezt most, ja, ha, de akkor az nem egy taxiként, mert nyilván egy 20 személyes taxi az azért nem igazán Figyelj, egy ritka ilyen, az, hogyha van, mondjuk, van egy ilyen, mondjuk egy koncert, akkor lehet, hogy jobban járnak, hogyha Igen, igen. megosztják. Meg ugye azt mondta még, hogy ebben az esetben, hogyha elosztod, akkor fejenként kb. 5 centre jön ki a Aha, 35-40 helyett, szóval ugye itt Amerikában nem tudom mennyire akkor divat, de már itt ugye van ilyen opció, hogy megosztott Uber, hogy többen ülnek bele, és akkor lehet, hogy éppen arra szánják, vagy tényleg akár a értem. tömegközlekedés kiváltani. Ilyen érdekes ötlet. Meg itt aztán Na jöttek a hát, robotok. Ami nem mondták, hogy ez a nyilván mondta, hogy
sokat fejlődtek, de nem mondta, hogy ez a, nem tudom, ez a hármas verzió, de szerintem ez már a Uh-huh. hármas verzió, és az érdekes, még egy kicsit beletekerek, hogy volt egy ilyen tánc fellépésük idézőjelbe, itt van ez a rész, hogy itt táncikálnak, ami feltűnik szerintem a videóban, hogy ilyen nagyon finom a mozgásuk, tehát hogy az eddigi ilyen kézmozgásuk az sokkal darabosabb volt, most meg ilyen nagyon-nagyon-nagyon kifinomultnak tűnik. Meg aztán, ami igazán érdekes volt, ugye, hogy nyilván ki lehetett próbálni ezeket a taxikat mindenfajta formában, és majd pont itt jó helyen csíptem el, és ugye beengedték a tömegbe a robotokat, és akkor lehetett velük fotózkodni, Jé. meg lehetett velük kőpapírolót játszani, viszont ami feltűnhet neked, majd egyrészt ott érintketik olyan furcsán, meg nézd csak, hogy mint hogyha sugna valamit a robotnak, most ezt kell csinálni, látod? Láttad? Aha. Igen, igen, A igen. mérnökök ilyen hangutasításokat adtak szerintem a robotnak, hogy na most akkor kőpapírolót játszál, na most akkor selfie lesz, látod, most beállt ilyen selfie-re. Aha. Itt a másik, az megosztogatott ilyen ajándékcsomagokat, de ez is, ennél is, hogy megnézed, ennél a osztogatósnál is, hogy mint hogyha egy ilyen script futna, tehát mint hogyha meg lenne előre írva, hogy először integet, akkor te leszel a következő, mit akarsz, Uh-huh. rámutat az ember, akkor mindig van egy ilyen kis hasonló ilyen mozdulat, aztán megfogja, odaadja. Aha. Nyilván még nem teljesen mindent önállóan játszák a Ja, itt kőpapír rollót, kőpapíroz. Aha. és akkor hogy veszít, akkor fogja a fejét, hogy úristen, veszítettem. Próbálnak fel ökölpacsizni, de azt úgy tűnik még nem tud. Ezek alapján. A másik érdekes, nem tudom, észrevetted-e, hogy a vendégek nyakába, már aki felvette, mert a többség szerintem felvette, azoknak ilyen zöld fényvisszaverő, vagy zöld ilyen fénylő gyűrűt raktak a nyakukba, és szerintem azt is azért látod, ott lehet látni egy-két emberen Mhm, itt rajtuk. látom, látom. Azt is Igen. azért csinálták, szerintem, hogy abban a sötétben lehet jobban, és jobban látja a robot, hogy ki hol van. Meg egyébként javasolták, hogy ilyen fémbetétes cipőben menjen, szóval még lehet, hogy előfordul, hogy rálép az ember lábára. Vagy csak levédték magukat, hogy biztos, ami biztos. Ja, Ha ők valaki szóltak. meglöki, akkor lehet, hogy pont rá, nem tudom. Igen. Hát lényegében ennyi volt, és ugye ez ami nem tetszett sok mindenkinek, hogy semmi. Ezen kívül, hogy, ö, hogy tényleg kb. Azt mondta írva, hogy olyan 30 000 alatt lesz ez az autó, a buszról semmit, abszolút semmit, azon kívül, hogy 20 Mhm. személyes. A robotok nyilván sokat fejlődtek, de hogy ezen kívül nagyon semmit nem mondtak. Ugye ez, ami Értem. kicsit ilyen csalódás, hogy sokat várt sok mindenki, hogy. Tehát igazából ez is egy nagy dolog, szerintem, hogy megmutatták, hogy fog néz ki a taxi. És a taxira azt Persze, mondta, hát eddig hogy ezt nem láttuk meg. 2026-ra ígérte, de ugye, hogy ő optimista, akkor mondjuk azt, hogy 27 előtt elkezdik gyártani, úgy mondta. Mhm. Majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Ami megint kicsit távolinak tűnik, de közben meg ugye arról egyáltalán nem beszéltek, hogy közben ugye akarnak gyártani egy ilyen köztes modellt, ami most a legtöbb pletyka szerint egy ilyen Y-nal egy kicsit kisebb terepjáró lesz, meg a hármasnál is talán kicsit kisebb lesz. Sőt, volt is mindjárt próbálom megkeresni még itt élőbe, volt is egy ilyen új Model Y-ról egy ilyen spy shot, egy ilyen lesi fotó. Egyet És láttam, hogy milyen hátulról valami hátulról picikét is, lehetett le. és úgy nézett ki, mint Valamit. itt ezen a képen egy kicsit látszik oldalt, mert mindjárt próbálom így középre behozni, hogy na Aha, igen, ez igen. szerintem nem az Y. Tehát az Hm. Y-nak itt próbáltak egy ilyen izét csinálni, egy ilyen képet csinálni, hogy az Y-ba hogy illene bele ez a csík. Szerintem totál Aha, nem illik bele. Szerintem az Y-ból ez a Juniper update pont úgy fog kinézni, mint a hármas. Semmifajta ezzel a csíkkal. Ez a csíkkal, ez pont úgy néz ki, mint egy Rivian, és nem látszik teljesen itt a kis kacsa igen, farok fölött, de szerintem ez tök egyenes igen, üveg. És szerintem ez egy ilyen igen. hatchback, ez ilyen inkább hatchback, meg inkább egy ilyen kisebb ötajtós terepjáró lesz. Szóval szerintem ez lesz az új. Mondjuk, hogy én mindig Z-nek Aha, hívom, hogy XYZ, ugye úgy vannak a terepjárók. Úgyhogy nekem ez a gyanús, hogy... lehet, igen. És ezt viszont szerintem úgy, mert ugye a másik, amiért valószínűleg nem mondtak túl sok mindent, mert most, hogyha azt mondták volna, hogy igen, ekkora lesz a hatótárs, stb. Megváltozik, akkor mindenki fel lett volna háborodva, hogy tehát ennyit ígértek meg, ennyi pénzért, meg nem tudom mi. Annyit ugye bekiabált valaki, meg tudjuk-e venni, és akkor mondta íron, hogy igen, igen, azt tervezik, hogy eladják ezt a robottaxit. Nyilván, nem tudom, a buszt azt nem kérdezték meg tőle, meg nem Mhm. is mondta. Meg ugye elmondta, hogy kb. Mennyit lehet el majd keresni, elmondta, hogy szerintük egy ilyen 5-10-szer többet fog úton lenni ez a fajta autó, mint egy normál autó,
Nyilván úgy tervezték meg, hogy ez ki is bírja. Akkor mutattak egy kis koncepciót, azt mindjárt megpróbálom megkeresni itt a videóba, hogy fogják automatán takarítani. Ugye arra sem volt még eddig Uh-huh. semmi. Itt lehet pont látni. Mindjárt. Aha. Szóval direkt egy ilyen automata, ilyen Aha. porszívós Akkor ez két takarítós. személyes, ahogy látom, ugye? Akkor Ez ez két kettő. Aha, én, személyes. én háromra számítottam, amúgy ezt sem mondták, de most miért lehetne belőle többfajta verzió. Ugye az is kérdés, hogy ez nem egy platform például. Lehet, hogy egy olyan platform, Ne. amit tudnak nyújtani, meg rövidíteni, Igen. meg amit akarsz. Na majd érdekes lesz, mikor tényleg odaérünk. Ugye megint egy ilyen távoli valaminek tűnik, aztán hirtelen odaérünk, akkor meg mindenki Igen. csodálkozik, hogy Igen. ugyanez, mint az önvezetésnél, nem tudom, hogy nézed az új ilyen FSD-s videókat, ugye most már van ez a supervised, de úgyhogy nem kell fogni a kormányt. Igen. És én még személyesen nem próbáltam ki, most azért nem fizetek pluszba 99 dollárt havonta, de majd, mikor lesz egy ilyen nagyobb update, nyilván majd próbálom majd kipróbálni őket. Meg ugye nem is garantált, hiába fizetsz elő, nem garantált, hogy a legújabbat megkapod. Azért majd Ja, várok még egy értem. kicsit. Majd a villanyautósoktól ugye találkoztunk a Tiborral, itt teljesen véletlenül Uh-huh. összefutottunk a közelbe, és akkor ő mondta, hogy kipróbálta, meg ő csinált is egy videót, most kijött a Cybertruckos videójuk, úgyhogy majd nézem mindenki rá, ha még nem látta, és majd szerintem Ja, utána jön azt meg akarom nézni. az FSD-s videója, mert azt is kipróbálta. De azért érdekes, hogy tényleg úgy jössz már az autóba, hogy nem kell egyáltalán a kormány. De egyébként a sima, itt Amerikában a sima autopilot is tud olyat csinálni Autopilot. néha, hogyha figyelsz, akkor nem cseszeget, nem tudom, 20 másodpercenként, hogy fogd a kormányt, hanem egész sokáig Uh-huh. elmegy. Főleg, hogyha olyan helyen mész, ahol látja, hogy nincs előtte semmi bonyolultság. Értem. Hogyha közeledsz egy kereszteződéshez, vagy látja, hogy nagyon sokat váltanak sávot, akkor általában hamarabb jelez, meg többet jelez, hogy fog meg egy kicsit a Uh-huh. kormány. Érdekes lesz, meg ugye ezt mondta Elon még, hogy ezt a robottaxi, ez még egy fontos info. A robottaxit ők úgy tervezik, hogy először ugye a 3-assal az Y-nal indítják ezt az egész rendszert, és azt is elmondta, hogy Kaliforniában meg Texasba fogják. Tehát az egész állam úgy Aha. tűnik, mögötte van mind a két állam. Ezek alapján. Értem. És aztán mondta, hogy ahol engedélyezni fogják, akkor megy tovább, és egyébként Florida ilyen szempontból jó, hogy elég ilyen nyitott az ilyesmire. Itt is akarnak majd ilyen boring alagutakat Miami környékén, meg Uh-huh. amúgy is az önvezetés. Az egyébként tök érdekes, hogy Európában ugye ez az alapbeállítása az összes országnak, hogy minden tilos, amíg nem adnak rá engedélyt. Amerikában meg az alapbeállítás, hogy mindent szabad, amíg nem tiltják meg. Szóval a legtöbb állam, amely külön nem tiltotta meg, annál igazából működhet az önvezetés. Értem. Itt, úgyhogy érdekes. Egy dolog. Te mit szólsz most már ugye ilyen Tesla tulajdonosok vagyunk mind a ketten a múlt év óta. Igen. Te mit szólsz hozzá? Beszéltük már, hogy azért az a sima autopilot azért csinál elég érdekes dolgokat, nyilván ilyen nagy fantomfékezések, meg valaki távolról még csak ugye mintha be akarnak kanyarodni, vagy ki akarna jönni egy Igen. bejáróról, és akkor úgy bevágja a féket, hogy leír Igen. az eleje. Ebből nyilván Hát nehéz megmondani, hogy a full self-driving mit fog tudni. ugye teljesen más kint mondjuk az Egyesült Államokban a körülmények, meg mondjuk itt Magyarországon, vagy Európában, ugye jóval keskenyebbek az utcák, az utak, a sávok, mint mondjuk kint. Ahol mondjuk ott itt, ha egy autó már egy kicsikét a parkolóautó egy kicsikét kijebb áll a többihez képest, még egy szűk utcába megyek, ott már van, amikor már elkezd, nem tempomot meg semmit, csak már arra bejelez nekem, hogy az autó az kijebb áll, és pirossal már jelzés már csipog nekem, hogy figyeljek rá. Én pedig elférek mellette bőven, szóval nem az, hogy most centiznem kéne, lassítás nélkül el tudok mellette menni. Nem tudom, hogy egyébként a kinti sima autopilot és az itteni autopilot az egyébként valójában ugyanaz a szoftver, vagy nem? Ezt én sem Hogy tudom, van de különbség a kettő között, vagy nincs, mert nyilván, hogyha a kinti szoftver van ezeken is, ugyanúgy az Egyesült Államokban, amik lettek tesztelve és írva, az itt valószínűleg nem fog tudni olyan jól működni jelen pillanatban, mert itt jóval keskenyebbek az utcák, a sávok, és sokkal hamarabb befékez, bejelez, mint mondjuk kint, ahol minden jóval szélesebb, nagyobb, tágabb, parkoló, bármi. szerintem ugyanaz a szoftver lehet, mert nagyobb utakon valóban kevésebb szer fordul elő, de az ilyen kisebb helyeken, ilyen lakóparkokban rendszeres nálam is az, hogy én azt vettem észre, hogy nem is az a baja, hogy
mondjuk közelmész valamihez, hanem azt gondolja, hogy mondjuk egy bekanyarodás, hogy gyorsabban kanyarodsz be, csak egy kicsit, nem kell sokra gondolni, mit tudom én, Uh-huh. 15 helyett 20-szal kanyarodsz be egy sarkon, és mondjuk ott áll, egyből keresztben vannak parkolók, ott áll egy autó, akkor ő azt feltételezi, hogy te úgy hagyod, hogy nem tekered egyenesbe a kormányt. Tehát, hogy nagyon sokszor van nálam az, hogy fordulok be kicsit lendületesebben egy sarkon, és akkor meg van őrülve, hogy úristen, vedd át, mert neki fogsz menni Igen. az autónak, ami amúgy a Hát jobb közeledben oldalt. nincs. Mert bent van egy parkolóba, én meg az úton akarok nyilván maradni, nem akarok bevágódni a parkolóba, jobb oldalra. Meg ilyen kanyargós utakon, egy-két lakóparkban vannak ezek a nagyon kanyargós utak, ott vettem ugyanezt észre, hogy valaki fönt áll a bejáróján, köze nincs, tényleg Uh-huh. közelében nincs az útnak, csak ő valahogy egy pillanatra azt hiszi, hogy arra megy az út egyenesen, és akkor becsipog, mert pont ott a kanyarban van a bejáró. Értem, De nyilván nem értem. akarsz a bejáró közelében menni, mert te az úton akarsz Persze. maradni. Meg azt vettem még észre, hogy a sávellhagyás, van ez a vészhelyzeti, ez a Emergency Lane Departure Igen. warning, azt hiszem úgy hívják angolul, nem tudom magyarul, hogy fordították, gondolom valami vészhelyzeti sávelhagyás, Igen. figyelmeztető, meg beavatkozás. Korrekció, igen, Korrekció, valami aha. Na, az kormánykorrekció. rendszeresen elszámolja magát. Tehát annyiszor, de annyiszor van az, hogy, Ja, az hogy, nálam hogy is. így mozdulsz kicsit jobbra, még bőven, de van direkt egy kis holtér figyelő tükröm a tanulók miatt, és belenézel abba a holtér figyelőbe, és 20 centi, 30 centire vagy a vonaltól, és teljesen meg van őrülve, hogy te most a vonalon mész, pedig nem. Igen, igen. Ami, és ezt nem tudtam még megfejteni egyébként, ugye itt Budapesten, hogy megyünk ki a reptérre, és rendszeresen járok oda-vissza a gyorsforgalmin, ami igazából ugye szalagkor által elválasztott, nincsen gyalogos, nincs motoros, biciklis, semmi. Igazából oda-vissza párhuzamos, vagy nem pár, de hogy minek mondják ezt? Egy-egy sáv, de nem párhuzamos, Igen. nem hülyeség, mert párhuzamos, akkor két sáv lenne, ugye, ment egy irányba, hanem oda mindegy, egy-egy sáv, vagy gyorsforgalmi. És ott figyelj, én 10-ből 9-szer tuti, hogy ha használom a autopilot, a tempomatot, befékez valamiért, és nem tudom, hogy miért. Nincs tábla, ami miatt mondjuk lassítania kellene, nem jött át szembe egy másik autó, vagy az annyit vettem észre, hogyha jön szembe egy busz, ami egyébként frankon a sávjában, nem is az, hogy mondjuk a felező vonalhoz, vagy a záróvonalhoz közelebb jön, és ezért megijed, hanem teljesen frankon. Én is a sávomban vagyok középen, és az is. És van, hogy az már kétszer vettem észre, hogy a busz jött velem szembe, arra megijedt. Pedig mind a ketten a helyünkön voltunk, a sávomban voltunk frankon. És teljesen, Érdekes. hogy délelőtt, délután, hogy mondjuk, mert ha azt mondom, hogy szemben mondjuk alacsonyosít a napért, mondjuk kicsit bevakítja a kamerát, és emiatt, de ez ugyanúgy eljátszott délelőtt is, meg délután is, meg napközben is. És Mhm. teljesen random helyszínen, nem az, hogy mindig ugyanott vagy bármi, nem tudtam én megfejteni. De ezt ugye kollégák is panaszolták, hogy inkább lenne benne egy full buta tempomat. Abszolút. Igen, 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 igen. Jobban, mert az, hogy én is utassal megyek, és totál random, váratlanul, én sem számítok rá, hogy befékezett, és akkor az utas is néz rám után, hogy most mi van, mert egyébként ő is felnéz, és látja, hogy a közlekedési körülményeknek nem adottak arra, hogy most én befékezek, mi bajom van. Ugye Igen, azt magyarázkodok, hogy nem én voltam, hanem de hát ez hülye egy igen. szituáció. Már Igen, nem igen, merem igen. használni. Ez velem is sűrűn előfordul. Mondom, főleg ezeken az utakon, ahol vannak ilyen, hogy Amerikában nagy divat ez a U-turn, ugye, hogy visszafordulnak, és hogy valaki Uh-huh. beáll abba a megfordulósába, akkor rendszeresen megijed tőle. Ja, ott És meg, ilyen aha. van, hogy tényleg akkorát fékez, hogy konkrétan úgy érzed, mint a leérne az autó elejé, hogy akkorát. És iszonyat veszélyes, ugye mögötted meg nem számítanak rá, hogy te bevágod Igen, a féket. igen, Én igen. már egyszer hagytam egy ilyen negyedévesre egy ilyen javaslatot, hogy mi lenne, hogyha a full self-driving szoftvert futtatná ezt is. Tehát, hogy simán ugye van jobb szoftverük, ami sokkal jobban, én is kipróbáltam a legelején, akkor sem, nem volt tökéletes, de az ilyeneket azért nem csinálta a full self-driving, és simán Ezt lehetne akartam is az kérdezni. maga az autopilot. Tehát az olyan simán, olyan messziről előre gondolkozva, látszólag gondolkozva lassított. Másik problémám ez, hogy 50-es mérföldes út itt nem messze tőlünk, 80 Uh-huh. km per óra, de nem egy autópálya, ez csak egy ilyen városbeni kétszer háromsávos Értem. út. És akkor ez megy ugye 50-nel, piros a lámpa, mindenki áll előtte, és ő még mindig 50-nel megy. És utolsó pillanatban meg ez a satufé. És annyiszor van tényleg olyan, hogy mögötted meg el vannak bámészkodva, és akkor nézed, hogy éppen megbír mögötted állni. És akkor tényleg azt szoktam játszani, hogy tekerem le egyfolytában a tempomatot ilyen ötösével, tehát hogy Aha, igen, akkor igen. 50, 45, 40, 30, és Igen, akkor úgy egy kicsit használható, de amúgy a full igen, self-driving az igen. sokkal simább Ezt volt ilyen ismerem. szempontból. Az sokkal előrébb gondolkozott, Ott látszólag. egyébként akkor ezek így jobban működnek, ezek a dolgok? De más akkor nem ugyanaz, A mint full hogy mint self-driving ez az a rész. ezerszer jobb, az teljesen, Uh-huh. teljesen, teljesen más. Tehát ott ilyen random dolog volt, amikor én próbáltam, hogy jobbra kellett volna lemenni az ilyen, mondjuk ilyen átmeneti gyorsforgalmi városbeli útról, és pont akkor kirakta balra az indexet, és akkor tök
akkor muszáj volt átvegyem, mert nem arra akartam menni. Ilyenek voltak, meg ilyen körforgalmakkal csalt egy kicsit, hogyha balra akartam vinni a körforgalomba, akkor inkább kiment egyenesen, mert nem akart balra fordulni, meg volt egy ilyen négyzet alakú körforgalom, azt majd egyébként a Tibor lehet, hogy kipróbálta, mert mondtam neki, hogy azt próbálja ki, hogy abban mindig eldobta, hogy ott azt nem bírta értelmezni, Uh-huh. hogy négyzet alakú körforgalom, és akkor mindig vagy a patkának akart neki menni, vagy inkább csak megállt és kikapcsolta az egészet, hogy na akkor megérkeztünk, mert inkább nem akarja ezt kipróbálni. Ami nekem még így, ami feltűnt, és ami zavaró, amikor így be van kapcsolva a tempomat, és az autopilot, és megáll a forgalom, és amikor újra elindul, akkor elindulnak az autók előttem, kicsikét így vár az autó, nem indul el egyből, mondjuk nem gyorsan, hanem így normális, lassan elindulnak előttem az autók. És akkor kicsit kapcsolja, hogy elindultak az autók, akkor így egy ilyen viszonylag nagyobb lendülettel indul meg, de ugye, ahogy megindult, rájön, hogy az előtte levő az nem gyorsul, hanem az csak igazából így elindult, és mondjuk ilyen 10 km/órával az. És akkor megindul, utána azzal lendülettel meg be is lassít, és akkor ilyen bólogató üzemmódba csinálja. Ezt nem tudom, hogy neked volt ilyen tapasztalat, vagy nem, Nekem de nem ezt így szokott ilyen. észrevettem. És akkor ilyenkor én is a tempomatot leveszem 10 km/órára, amikor megállt, tudom, mert akkor nem fog felgyorsítani mondjuk 15 és utána meg lelassítani 10-re, és akkor ilyen fura, hogy ezt miért nem tudják egy kicsit finomabban, hogy finomabban indul. Tehát az elindulás az finom, de utána ugye olyan nagy slunggal lendül neki. Nem az, Igen. hogy megránt, de utána meg ilyen hirtelen gyorsított, utána meg rájön, hogy ja, túl gyorsan meg, akkor meg visszavett belőle. Nekem szerencsére ilyeneket nem csinált. Ez, lehet, hogy ez a különbség a két ország, vagy két kontinens között. Ö, Ja, igen. mit akartam még? Valamit akartam. De egyszer Ha, kipróbálnám és ezt az FSD-t, hogy mennyivel másabb egyébként, majd elvileg nem igen, tudom, azt hogy jön akartam pont mondani, hogy Európába fog jönni elvileg jövő év jövőre, elején. talán. Igen, igen, jövő év elején Talán. várható, hogy majd jön. Arra kíváncsi leszek, hogy lesz ilyen próbaverzió, mint ami nálatok is volt, hogy mondjuk egy hétig, 2 hétig, Ha lehet, nincs hogy az is, elején nem. igen, ha nincs is az egyik tanulóm, például neki a férje magával a lányjal vezetek, de a férje ő így próbaként megvette, mit tudom, pár hónapra kipróbálják, aztán mondták, hogy ha nem Uh-huh. tetszik, akkor vissza, tehát akkor nem fizetik tovább, ugye csak az előfizetést. Ugye itt Ja, úgy van, értem. hogy $99 egy hónapra, és akkor most vették a kocsit egy hónapig kb., úgyhogy így kipróbálják egy 2-3 hónapig. Uh-huh. Azt szerintem otthon is majd meg lehet nyilván csinálni, ugyanúgy, hogy csak havonta fizetsz Igen, elő. gondolom, Az, igen. az igazán durva egyébként, hogy tényleg ez a mi autóink, ugye a tiéd az 21-es, az enyém 22-es, és hogy igazából ezt a fajta autót már gyártják 2017 óta ugye Amerikába, és Igen, hogy igen. ami 18 óta van benne az a hardware, ez a hardware 3-as, amivel elmegy gyakorlatilag a mai napig Igen, a legújabb szoftver, tehát ilyen nagyon brutális, mennyire előre gondolkoztak. igen, igen, valóban. Ezekben a robottaxiban meg már a hardware 5-ös, vagy hát most már AI-nak hívják, hogy AI 5-ös lesz, hogy még fejlettem. És volt a Chuck Cooknak volt, ugye itt a közelben van Jacksonville-ben lakik Chuck Cook, neki volt ilyen tesztje, hogy a hármas meg a négyest hasonlították össze két autóval, és picit darabosabb volt a hármas, de nem volt vészesen rosszabb a hardware Uh-huh. hármassal, mint a négyessel. Így most, hogy néztem így ezt a felvételt, így fölül is mutatták, olyan nagyon ilyen műanyag. Már nem rossz Nagyon. értelemben, Igen, igen, hogy igen. most ilyen gagyi, hanem csak, hogy olyan, olyan nagyon homológ az egész. Abszolút úgy tűnik, mint a Igen, valami kompozit vagy műanyag ami lenne, igen. szerintem gyorsan cserélhető, pikpak leakasztol fel, nem tudom, csavarozóan valahogy pikpak, aztán cserél, ha Szerintem valami esetleg van valami sem. patentos. Belegondolsz Ja, belül megoldásra. Egyszínű, bele, mindegyik maga az igen, anyagában van benne a színe, és akkor nem kell igen. festeni, nem kell ezért, csak fogod, Igen, meg leveszed, ráakadsz a másikat, aztán mehet. valószínűleg ugye sokan majd direkt próbálják kicsit letolni az útról, meg kicsit meg letesztelni, hogy reagál. Igen. Igen. Az lehet könnyen. És mennyi ideig fog szolgálni egy ilyen autó? Esett erről szó, hogy körülbelül Hát nem, mivel nem, nem. számoltak? Nem, annyit ugye mondott talán Elon, hogy évente, hogy mennyit hozhat, ugye, hogyha 5-10-szer annyit van úton, úgymond egy ilyen autó, mint a normál autók, akkor nyilván ez meg sokszorozza az árát. Utalta ezzel arra, hogy van még 10 percünk közben, Uh-huh. kiírta a Zoom. Most ránézek, akkor 34-44. Annyit mondott, hogy nyilván utalt ezzel arra, hogy a használt Tesláknak eléggé fel fog menni az ára, hogyha ez beindul. Tehát, hogyha belegondolsz, Uh-huh. tényleg most itt is ilyen Értéknövelő lesz. Ja. legolcsóbban 15 ezerért már lehet venni Model 3 Standard Range-et, ilyen régebbit, meg sok mérfölddel. De most, hogyha ugyanez az autó tud neked pénzt keresni, mondjuk mondok egy Igen. hasonlítésszerű számot, egy 20-30 ezer dollárt
évente, akkor az azonnal Hát fölemelte az árát. felértékelődik. Felértékelődött Igen, hirtelen. így Igen. van, így van. Ráadásul a robotaxi verziónál most úgymond mit törődsz vele, hogy ha a teljes hatótáv az mondjuk, mert ugye ez nekem kicsit a problémám oktatásban, hogy az ígért 300-as nyilván ez ilyen elég durva teszt, vagy hát olyan teszt, ami nem reális, az alapján ugye 300-at kéne elmenjen, és akkor valójában inkább olyan 240-et megy el egy teljes töltéssel, és nyilván nem akarom kinyírni az aksit, tehát 80-ra töltve meg ugye igazából Persze. 200-at sem megy el, meg nyilván nem meríted le nullára, tehát valójában egy ilyen 150-100, nem tudom, mondjuk, hogy 150 mérföld hatótáv, az olyan kicsit kevés nekem, hogy nem bírjak ez a teljes napot, de mondjuk egy robottaxi üzemmódban most ki a francot érdekel, hogy most Igen, kétszer kell igen, egy nap tölteni, vagy háromszor. így van. Neked még mindig kibír egy napot, azt mondtad, ugye? Nekem igen, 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 igen. Ugye ilyen 160 és 200 kilométert megyek egy nap. Ugye te mérföldben voltad, én kilométerben mondom. Igen, igen. De nekem az persze, az simán, simán, simán tudja. Igen, nekem most Igen. a nagy átlag, ami nem is tudom, majdnem 16-7 ezer kilométer mentem vele, amit a megvan, és az 14,5-ös kilowattórás fogyasztása van, jaj, Nekem ebben a a nagy furcsa amerikai átlag. mértékegységben is sose váltottam át, úgyhogy ezt így fejből meg nem mondom. Van egy tanulom, akinek van egy újabb, vagy hát nem újabb, mert ugyanaz az évjárat, csak jóval kevesebb benne a mérföld, az enyémben 100 000, az övébe 20, vagy volt, amikor megvettem, az övébe 22, és nagyobb is a kerék rajta, és azt vettem észre, azt írtam is neked, hogy ilyen 25%-kal Igen. többet megy el, de pont ma reggel tudtunk vele menni úgyhogy autópályán, és akkor meg nem tűnt Uh-huh. annyira nagynak a különbség, akkor már csak úgy tűnt, hogy ilyen 5 maximum 10% volt a különbség. Uh-huh. Az én autómmal egy ilyen, ugyanilyen autópályás körben egy ilyen 35% fogyott volna, neki meg fogyott egy ilyen 30%, meg is lepődött, hogy ilyen sokat nem szokott lemenni. De nyilván akkor nem autópályán járnak, és akkor azért volt ez a nagy Igen, átlagban. igen, azért szerintem a felhasználásban azért nagyon nagy különbségek. Azt vettem észre, hogy igen, így a villanyautózásban, hogy ami egy belső égésű motornál nincsenek olyan nagyon drasztikus eltérések, hogy százalékban úgy mondom, mit tudom Igen, én most, ha autópályán mész, akkor eszik mondjuk 8 litert, ha városon mész, akkor is 8 litert eszik, és ha mondjuk ilyen Bundesúton, városon kívül, amikor nem hajtott, akkor meg mondjuk eszik 6,5 litert. És százalékban ez nem olyan nagy, a villanyautóknál így sokkal érzékenyebb egy az időjárásra, az, hogy most milyen fel, városon belül használ, autópályán használ, ott százalékban, ott ilyen 50%-kal is magasabb lesz a fogyasztása, vagy még többel is, amíg autópályán mész, mint mondjuk a városba, vagy mész egy városon kívüli kis, mondjuk is 80-90-nel. igen, De még akkor is jóval beljebb vagy egyébként fogyasztásban, vagy a klíma is. Azt számoltam, hogy most amikor voltak ezek a nagyon nagy meleg, és ilyen 40 fokok voltak itt Budapesten, hogy akkor is ilyen 17, 16, inkább 16 kilowattórát fogyasztott, 17-et, volt olyan is, de az akkor azt jelenti, hogy tényleg reggeltől estig csumán ment a klíma egyfolytába, 40-42 fok volt, kocsival meg be volt állítva 22 fokra, és azért sokat nyitogatták az ajtót is. De egy dízelnél ott és ezt kiszámolom forintra arányába, akkor igazából egy 13-14 kWh-órás fogyasztáshoz képest 2-3 kW fogyasztott többet, ami most a 71 forintos piaci értékkel piaci árral számolom, akkor 210 forintról beszélünk durván, 100 km pluszba. Egy dízelnél meg ilyen kánikulával másfél-két literre simán számolhatsz plusz fogyasztást városba, itt taxizemmódba, azt meg a forintosítom, akkor az meg 1200 forint, vagy még több. Szóval, hogy igen, lényegesen másabb így. Így soknak tűnik, hogy fú, mennyire megugrott a fogyasztása, de egyébként meg nem egy villanyautónak igen, igen, forintosítva. igen. Igen, igen, nekem is eddig ez jött ki. Itt ugye inkább benzines autók vannak, de azokhoz képest is ugye sokkal Ja. komolyabb. Szerintem rakjuk le, mert mindig az a vége, hogy Jó, elvágja a Zoom. oké, rendben, Most oké. már meg tudjuk azt oldani, hogy akkor elköszönünk. És akkor egy év Így múlva van. lehet, hogy csinálunk megint egy videót. Addigra már lehet, hogy lesz valami ebből a Igen. taxiból is, vagy Igen. több. Vagy addigra megjön az a Oké, kisebb Model Z. így van, így van. Akkor majd arról Sziasztok! beszélünk. Hello, hello, sziasztok! Sziasztok!